A főszerepben Bud Spencer, Bújtor István, Carol Alt, Tóth Enikő és Thierry Lhermitte, Rátóti Zoltán. Fél lábbal a paradicsomban. További szereplő: Sharon Madden, Hámori Ildikó, Sean Arnold, Konrád Antal, Riccardo Pizzuti, Szersény Gyula, Diamante, Hegyi Barbara. Lucifer szerepében Ian Bannon, Velencei István, a nagy testvér Jean Sorel, Bács Ferenc. A forgatókönyvet írta Marco Tullio Barboni és Giuseppe Pedersoli. A szinkront a Mafilm Audio Kft. Készítette. Magyar szöveg Molnár Anna, hangmérnök Márkus Tamás, rendezőasszisztens Dezsőfi Rajsz Katalin, vágó Árvai Zsuzsa, gyártásvezető Fehér József, szinkronrendező Vajda István. Fényképezte Alfio Contini. Zene Giancarlo Bigazzi. Rendezte E.B. Clucher. Bevallom, mindig szívesen járok az univerzum eme részén. És mi mindig nagy örömmel fogadjuk Önt, Szent Atyám. A Föld, az első munkám. Hogy mennek a dolgok odalem? Hol jobban, hol rosszabbul, Atyám. Az az alma megfeküdte a gyomrukat. Ó, majd meggyógyulnak. Meggyógyulnak. Reméljük. Ha én mondom, hogy meggyógyulnak, akkor az úgy is lesz. Idő kell hozzá, de meggyógyulnak. Hát persze, ha maga mondja. És halljam, milyen gond emészti őket? Mesélj el mindent. Hogy is mondjam, az emberek jó része, mintha versenyezne egymással. Ki tudja kiírtani a rosszat. De a konkurencia mestere a különféle gazságoknak. Ez természetes, ez a dolguk. Ha nem lennének a Földön kísértések, mi szükség lenne a szabad akaratra? Gondold meg, kell valami, ami ellen küzdeni lehet. Azért nem ártana éberebbnek lennünk. Előfordult, hogy nem voltatok eléggé azok? Megesett néhányszor. Vigyáznunk kell, nagyon. A jó és a rossz harca a Földön örökké tart, szünet nélkül. Lehetséges, hogy nem hallottál még a jó és a rossz örökös háborújáról? De néha azért nem árt közbelépni. Igenis, közbelépünk, ha kell, Atyám. Ó, Isten hozott, Viktor. Köszönöm, nagy testvérem. Csak egy perc, és már is beszélgetünk. Nem rossz, ugye? Ó, káprázatos ütés volt, nagy testvérem. Köszönöm. Örülök, hogy látlak. Remélem tudok segíteni. Ha megbocsátasz, rá is térek a lényegre. Tanulmányozgatva az iratokat, rábukkantam egy lélekre, akinek feltétlenül közöttünk a helye. Közeleg az utolsó órája? Nem, de azt hiszem időszerű, hogy életet és pályát változtasson. Akkor fontos ember. Nem, pillanatnyilag legfeljebb a családjának fontos. Mi az, hogy pillanatnyilag? Készülőben van egy ritka esemény, aminek a te embered lesz a főhőse. Ó, valóban? Igen, ő lesz az, aki befolyásolja majd halandó társai viselkedését az esemény végén. Már értem. Ön igen megfontolt és előrelátó. Remélem, hogy a konkurencia nem lesz még előrelátó. Ó. Drágaságom, csodás vagy, elbűvölő a szépséged. Mindez érted van. Igazán sajnálom, hogy nem most ismerhetem meg a bujaság mámorító érzését. Mindig csak ízelegsz. Gyere, Angelika. Új szakácson van, francia.
Azt akarod mondani, hogy csak a torkosság vétkének csekély élvezete vár rám? Nem, ma nem ezért hívattalak. Akkor hát, miben állhatok a szolgálatodra? Egy ismeretlen férfi kilép a mindennapok szürkeségéből, az egész világ őt irigyli. Minden ember olyan akar lenni, mint ő. Újságok írnak róla, tévében szerepel. Egyre kíváncsibbak az életére. De a történet végén napvilágra kerül az igazság. A mi hősünkről lehull a lepel. Kiderül, hogy nem más, mint egy cinikus, erkölcstelen és alattomos figura. Hogy tetszik a mesém? Nagyon izgalmasnak találom. Neked való feladat. Boszorkányos. Nem lesz könnyű dolgod. El kell érned, hogy az emberünk kimásszon a becsület útvesztőjéből, és csak egy dolog izgassa, a bűn. Szabad akaratából természetesen. Bármennyire is gyűlölöd a megállapodásokat, most be kell tartanod őket. A feladat ugyanis sokkal több annál, mint hogy megszerezd a lelkét. Egészen másra van szükségünk. Egy velejéig romlott ocsmányférget akarunk, aki a legmocskosabb dolgokra képes. Kedvet kaptál? Mesélj valamit róla. Az emberünk taxisofőr. Hogyan? Egy közönséges taxisofőr? Azt hittem, fontosabb ember miatt van szükség a képességeimre. Nem az a másik. Az az intelligensebb külsejű. Az is csak egy taxisofőr. De Langelika, ez nem egy hétköznapi fickó. Mára már egy kissé lehiggad, de hidd el, elég viharos élete volt. Nem bánom. Kezd izgatni a dolog. Megkapod a dossziéját. És most adjuk át magunkat a forró erdei nyűnyű pástétom alá inferná pokoli élvezetének. Ördögi ötlet? És most mit lépsz, öregem? Ne add fel, majd legközelebb. Szabad? Ugorj be! Úti cél? A Bayside-ra, de gyorsan! Elutazunk a csapattal. 20 perc van az indulásig. Vedd úgy, hogy már ott vagyunk. Csak $10 van, annyi elég lesz? Vedd úgy, hogy el se indultunk. Jaj, nem, az katasztrófa lenne. Értse meg, oda kell érnem. Még nem fedezted fel, hogy vannak autóbuszok is? Apám eldugta a futballcipőmet. Nem akarja, hogy... Ez egy hosszú történet. Kénytelen voltam venni egy másikat, és elment vele az idő. Oké, letudom a kötelező jó cselekedetet 10 évre. Komolyan megteszi? Odavisz? Nagyon köszönöm, baromi rendes magától. Baromi. Mi baja van az apádnak a futballal? Semmi különös, csak állati dühös, amiért nem dolgozom rendesen. Azt mondja, előbb keresek munkát, ahelyett, hogy nyargalászok egy labda után, mint egy idióta. Hát nem akarok belegázolni a lelkedbe, de az apád nem mondott hülyeséget. Tudom, de a futball nekem mindennél fontosabb, olyan, mint... Ezt nem lehet megmagyarázni, de... Velem is balhéztak otthon. Tényleg? És mit tudod kitalálni? Először is, hogy ne kerüljek ilyen helyzetbe, mint te, volt egy tartalékcipőm a pincében. Azt hiszem, maga a csapat erőssége lehetett, igaz? Kemény játékos volt, ugye? Meghiszem azt. Nem rossz módszer, mert így, ha az ellenfél megpróbál betörni jobbról, mindig ott van 2 ember, hogy megakadályozza. Nem felejted el? Nem. És köszönöm. Ez a magány, tessék. Mi a csoda ez? Egy kis pénz, meg néhány kacat. És kösz a fuvart! Sok szerencsét, aranylábú. Meddig húzzuk még az időt? Induljunk már! Egy 50 centes. $10. Egy rágógumi. Mi a fene, 2 hamburgerjegy. Jöjjön a fogyókúrámhoz. És ez milyen cetli? A repülőtérre, nagyon gyorsan. Van magánál pénz? Micsoda kérdés, persze, hogy Oké, szálljon be. Te vagy az, Bull? Igen, ki más lehetne? Fáradt vagy, drágám? Ami azt illeti, elég kemény napom volt. Csak nincs valami baj. Párolt hús fogadjuk. Eltaláltad. És kivel kell megosztanunk? Candice jött haza, drágám. Candice? Igen, fönt van a szobájában. Légy megértő, szerelmem. Ne aggódj, az leszek. Haza találtál? Szia, papa! Szia, papa, szóval, hogy megismersz? Nézd, apa, meg kell értened. Igen, tudom, ne folytasd. Ez egy szabad ország, már nem vagy kislány, jogod van a saját életedet élni.
De ettől még írhattál volna sűrűbben. Igen, igazad van, elismerem, de értsd Mondd, meg. kislányom, az a 2 képeslap és az a telefon a 3 év alatt. Nem merített ki nagyon. Te ne szólj bele! Igazam van, vagy nincs igazam? Ez itt mi a csoda? Ő az én kisfiam. A te micsodád? A kisfiam. Na hát, azt sem mondtad, hogy férjhez mentél. Azért nem mondtam, mert nem mentem. Ha nem vagyok túlságosan indiszkrét, ki a kicsi apja? Miért ez olyan fontos? Hát persze, hogy olyan fontos. Életbevágóan. Alapvetően a lehető legfontosabb. Én akkor sem beszélek erről, érted? Ahogy akarod, kislányom, de rám ne számíts! Legyek megértő, ugye? Ide figyelj, nem mentek sehová, itt maradtok, megértettétek? Úgy szeretlek, papa. Szia, Tim. Szia. $106 és 25 cent. Soha rosszabb napot. Ki van itt? Talált ki. Nem csak azért mondom, mert én vagyok a Rockwood vállalat jogi képviselője. Gondolkozzanak, ha megtartják, lehetetlen helyzetbe kerülnek. Zsákutcába jutnak. Úgyhogy adjanak el mindent, és a gondjaik megoldódnak. Adjuk el maguknak bagóért. Ne állj az ajtóba, öcskös. Már megint ide tolta a képét. Megállapodtunk, hogy a hó végéig megkímél ettől a látványtól. A hó végén esedékes összegért majd eljönnek az embereim, Mr. Webster. Én Mr. Rockwood ajánlatával jöttem ide magukhoz. Ki hitte volna, vágjon bele. Halljuk, mi újat talált? A világon semmit búl. Ugyanazt fújják egyfolytában. Sajnálom, de akkor a mi válaszunk is ugyanaz. Mr. Webster, ha nem titok, elárulná, hogy akarja visszafizetni a tartozását. Emiatt ne fájjon az a fényes feje, ügyvéd úr, majd elintézem Mr. Rockwooddal. Mulatságos. Az. És ha már kiszórakozta magát, azt ajánlom, fogja a hű pincsiét és keressenek egy fát, ahol megpisiltetheti. Hagyjuk őket, Steve. Még találkozunk, Mr. Webster. Hamarabb, mint hinné. Hát persze. A hónap végén, mint mindig. Mit mondanak a számok? Hogy a hajó süllyedőben van, barátom. De ha megint lecsippentünk a nyereségből egy keveset, akkor talán még ellavírozhatunk egy darabig. Jó, rendben van. Nincs más választásunk. És az Isten majd megsegít minket. What about the trees? What about the sky? What about the nuclear power? What about the streets? Uramisten! Nem, én csak egy egyszerű munkatársa vagyok. Mondja maga, lát engem? Igen, elég tisztán. Furcsa, nem kéne látnia. Nem kéne? Várjon! Adhatok egy jó tanácsot? Felejts el, hogy látott engem. Megesik, hogy odafönn is rosszul végzik a dolgukat. Minden világos. Főnök! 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 Jöjjön ide azonnal! Nézze, kit találtam. Kit találtam? Na, nem kéne annyi limonádét innod.
Tűnj el! Oda nézzetek! Ne higgy a szemednek, ez csak látomás. Hát látomásnak éppen nem a legrosszabb. Kisasszony, ez egy szabad ország, de ez a hely nem a legalkalmasabb az éjszakai sétálgatáshoz. Ha csak nem a hadsereg egyik áruhájába bújt katonájához van szerencsénk. Micsoda ötlet. Hálás lennék, ha elárulna, hogy került ide. Nagyon hosszú történet. Férfi van a dologban. Maguk előtt nem lehet eltitkolni semmit, igaz? Ha hívnának egy taxit, hálás lennék. Taxit? Itt még nappal se járnak. Ez egy katonai övezet. Szívesen elvisszük. Az sokkal biztonságosabb. Igen. Oké. Hová vihetjük, Miss... Miss Bossy. Langalika Bossy a nevem. Parancsoljon, Miss Bossy. Köszönöm. A csomagjaim. Egy pillanat. Archibald, hozd a kisasszony csomagjait. Hozd a csomagokat. Maguk nagyon kedvesek. Ugyan, ez a kötelesség. Parancsoljon. A kedvenc ételed. Micsoda fenséges illat. Ha szabad egy kérdést, kislányom, hogy hívják a fiatal urat? John. John? Bull? Webster? Junior? Akkor az első kanál legyen a lehendő Mr. Univerzum. Dehogy! Mi bajotok? Inkább neked van bajod. Ebből adnál egy kis babának, jaj, te, nem szabad. Nem szereti? Nem, még nem eszik ilyesmit. Csak a bébi ételeket szereti. Akkor majd legközelebb, kis öreg. Ki a csoda lehet ez az? biztosan Arthur. Egyetek nyugodtan, mindjárt jövök. Szia, tejbe, papi. Szia, üljünk ide. Na, ki vele? Elő azzal a békával. Mint barát, vagy mint ügyvéd beszéljek? Hát, mint ügyvédbarát, ha megkérhetlek. Szarban vagytok. Ez minden, amit mondhatsz? Átvertek, öregem, annak rendje és módja szerint. Tudod, hogy a Rockwood vállalat miért adott nektek annyi kölcsönt? Kedvezményesen? Mert megvette az új taxitársaságot, amelyik jelentősen csökkenti a hasznotokat. Előbb szépen kölcsönadnak, aztán lehetetlenné teszik, hogy visszafizessük nekik. Pontosan. Először felemelnek, aztán amikor kezded magad nyeregben érezni, eltaposnak. A legősibb trükk a világon. Ide hallgass, és ha eladnánk az egész kócerájt valaki másnak? Na ne viccelj, senki sem olyan hülye, hogy elvegye a csontot Rockwood szája elől. Mit lehet tenni? Valahogy visszaadni a kölcsönt. Kell lenni valami megoldásnak. Sajnálom. És ha megpróbálnék beszélni azzal a Rockwooddal, mit gondolsz? Jó éjszakát, Bull. Mr. Webster? Igen. Mr. Rockwood már várja magát. Jöjjön. Igazán? Parancsoljon. Köszönöm. Parancsoljon. Foglaljon helyet, kérem. John Bartholomew Webster, más néven Bull. Lássuk a dossziéját.
12 évesen javítóintézetbe kerül, mert szétvert egy széket a tanítója fején, aki szidalmazni merte. Először rikkancsnak áll, aztán mosogató fiú, majd autómosó. Mr. Rockwood nyilvántartásba vette az összes ellenfelét. Túlbecsüli magát, kedves barátom. Maga nem ellenfél, csak egy bosszúság. Az ellenfeleim, mint ahogyan a barátaim is, a szenátusban ülnek, és nem egy koszos taxi volánja mögött, mint maga. Nézze. Azt javaslom, hogy gondolkozzanak még egy kicsit az ajánlatomon. Maga elég talpra esett fickó, aki nyilván jót akar az embereinek. Ezért nem értem, miért makacskodik. Miért nem akarja megérteni, miről van szó? Miről van szó? Arról, hogy elvesztették a csatát. Csak nem képzeli, hogy nyerhetnek velünk szemben. Azzal a 30 rozoga taxival akar harcolni ellenünk. Bepalisztak minket, erről van szó, igaz? Pofátlanul kihasználták a naívságunkat, a jóhiszeműségünket. Azt, hogy nem sokat tudunk a jelzálog kölcsönökről, a biztosítékokról és az összes többi földtelemről. Elénk tettek egy csapdát, és mi besétáltunk. Ha finoman akarom magam kifejezni, rohadtul ocsmány dolog volt. Barátom, maga nem csak romantikus, hanem tapasztalatlan is. Természetes, hogy kihasználtuk a jó hiszeműségüket. Mi másért magolta volna Morrison ügyvéd éveken keresztül a Szentírást? Milyen Szentírásról beszél? Olvassa el maga is, Mr. Webster. Manapság is nagyon hasznos olvasmány. Tudod, mit csinálnék én a te istenverte Szentírásoddal? Megbocsásson, milyen stílus ez? Látja, épp úgy beszél, mint egy kamionsofőr. Nevetni fog, azért beszélek úgy, mint egy kamionsofőr, mert kamionsofőr vagyok. Nyissa ki jól a fülét, mert amit most mondok, az bevésheti az agyába, vagy a Szentírásba. Mi nem hagyjuk magunkat. Harcolni fogunk, ameddig csak kell. Még akkor is, ha a végén arra kényszerülünk, hogy kenyéren és vizen éljünk. Csak jó étvágyat kívánhatok hozzá, Mr. Webster. Mi van veled, szerelmem? Tegnap csak idegesített, ma már reménytelennek látom a helyzetet. Ki ez? Csak azt mondta, hogy hozott neked valamit. Állítólag nagyon fontos. Erősködött, hogy itt akar megvárni. Mennyi ideje érkezett? Körülbelül 20 perce. Miért? Csak úgy nem érdekes, egyszerű kíváncsiság. Mr. John Bull Webster, feltételezem. A feltételezés helyes. Hoztam önnek egy ajándékot. Milyen ajándékot? Alapkönyv. A könyvek könyve. Csak nem a híres Szentírás. De, nevezhetjük így is. Nem vesztegették az időt. Vald be, idáig futottál. Tessék, nem értem. És hol a pincsid? Nem látok egyetlen pincsit sem. Pincsit? Azt nem látok sehol. Hát, tökös fickó vagy, te nincs is szükséged rá. Én nem akarom megbántani az őszinteségemmel, de attól tartok, nem értem. Tudod, mit csinálok én az ilyen őszinte fiúcskák? Nem. Megragadom őket a grabancuknál, és kihajítom őket, mint macskát szarni. Tessék, itt az ajtó, parancsolj. És megjárósalak még egyszer, erre csámbol. De hát mi történt, drágám? Nyilván Rockwood emberei küldték ezt a nyikhajt, hogy provokáljon. Miért? Mit akarnak tőled? Semmit, ne idegeskedj. Monsieur, s'il vous plaît. Szeretném, ha elvinni ezt a csomagot a Hyatt szálló 527-es lakosztályába. Dob be hátra. És ki fizeti a fuvart? Aki megrendelte a csomagot, naturellement. Ó, de tőlem is kap egy csinos kis dovárt, mon petit. S'il vous plaît, és cserébe kérem, óvatosan vezessen, nagyon vigyázzon a pecsétve, hallotta? A maga jó voltából a Bahamákon fogom tölteni a nyarat. Szeretném, hogyha a kocsi pontosan 4 órára jönne, értem. Kérem, asszonyom, azonnal intézkedem. Köszönöm. Az 527-esbe hoztam, $16.50, és rajta legyen a szeme a pecséten. Menjen, vigye föl, kérem. 5. emelet, már várják? Engem? Igen, arra tessék. Tessék, nyitva van. Foglaljon helyet, kérem. Köszönöm. Tegye le a csomagot az asztalra. Ne haragudjon, hogy magát fárasztottam vele, de nem bízom meg a szálloda személyzetben.
kissé tolakodóak. Túlságosan is azok. Már itt is vagyok, üdvözletem. Tudja, hát... Csak hogy megjött a csomagom. Mennyivel tartozom? $16 és 50 centtel, kisasszony. Ez egy 100-as, nincs kisebb pénze? Nincs, tartsa meg, a többi a magáé. Hogy? Egy csomó időt elvesztegetett miattam, megérdemli azt a pénzt. Hát én nem ellenkezem, és nagyon köszönöm. Várjon még. Igen? Parancsoljon. Még szabad? Hát mit tagadjam, nős vagyok. Én a taxiára értettem. Azt mondja, a taxira értette. A taxi szabad. Néhány napig itt maradok a városban. És szeretném, ha maga vinne mindenhová. Napokon keresztül. Az sokba kerül ám, és a taxióra nem könyörületes. Talán problémát jelent? Nem jelent problémát. Már miért jelentene?